Mintegy 2 millió forint értékben kapott új eszközöket a nagykanizsai mentőállomás. Helyi vállalkozók támogatásának köszönhetően a mentőszolgálat alapítványa egyebek mellett a sérültek rögzítését, valamint a betegdiagnosztikát szolgáló eszközöket, mérőműszereket, továbbá pólókat vásárolt. Mátrai Tibor, a kanizsai mentőállomás vezetője a napokban külön megköszönte a felajánlást. Mint fogalmazott, a vállalkozói csoport nem első alkalommal járult hozzá, mintegy 140 ezer ember életének megmentéséhez és fájdalmainak csökkentéséhez. A támogatók a mentők megbecsülését is növelték, akik az új eszközükkel szakmai tudásukat bővíthetik. Az önzetlenség is abban rejlik, hogy a vállalkozók ezen csoportja azért fogadta el a meghívást, hogy felhívja a figyelmet, hogy az életben egy kis energia befektetéssel milyen mértékben hozzá lehet járulni másnak az életéhez, annak a fájdalmának a csökkentéséhez, egy ember életkilátásainak a növeléséhez. És szeretném megragadni az alkalmat, hogy aki segíteni szeretne, az meg tudja tenni akár a következő héten megrendezésre kerülő alapítványi bálunkon való részvétellel, vagy a honlapunkon, a Facebook oldalunkon is megtalálhatók az elérhetőségek, amin segítséget nyújthat.